Még egyszer utoljára nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Mielőtt megkezdjük a ma délutáni bibliatanulmányt, még tartsuk meg fejünket egy rövid imádat. Drága mennyei Jóatyám, köszönjük, hogy visszavezettél minket, te hallgatód. Köszönjük, hogy te megadtad ezt a lehetőséget, hogy szabadon mindenfajta gond nélkül tudunk egybeülni és szolgálnál te veled. Köszönjük a te szombatnapodat, hogy ezen megnyugodva a munkáinkból közelebb kerülhetünk hozzá a te igéd tanulására. Köszönjük, hogy azt vágyat a mi szívünkben, hogy minél jobban meg akarjuk ismerni tégedet. És most kérlek szépen, hogy légy velünk ebbe az órában, hogy átmegyünk azon a témán, hogy neked kétfajta törvényed van. Kérlek szépen, adj nekünk megértést, hogy tisztán tudjuk látni, hogy a te Bibliádat nagyon nyílt ezen a témán. És kérlek szépen, hogy légy velünk a te szent lelkeddel. Te Szent Fiad Jézus Krisztus nevében kérlek, hogy bocsájtam a bűneinket, és hallgatok a Amen. Szóval, amit látunk, a mai bibliatanulmány címe a két törvény. Itt olvashatjuk azt a reggeli órákban, ahogy az utolsó előtti vonal mondja, nem vagyunk a törvény alatt, hanem a kegyelem alatt. Róma 6.14. Ezt fogjuk megbeszélni, és még volt ez az írás különbséget az úgynevezett szertartási törvények és az erkölcsi törvények között, ahogyan ezt az adventisták teszik. Minden parancsolatra ugyanaz az átos vonatkozik. Szerintem a Biblia elég tiszta azon téren, hogy kétfajta parancsolat van. És így jó? Nincs bekapcsolva? A mikrofon nincs rajta. Ja? Így lehet hallani? Jó, szóval. Reméljük, hogy működni fog. Ezért nem imádkoztunk. Szóval, megpróbálok hangosabban beszélni. Hol tesz az írás különbséget az úgynevezett szertartási törvények között és az erkölcsi törvények között, ahogy ezt az adventisták mondják. A szertartási törvények, ahogy láthatjuk, Mózes által voltak írva. Nézzük meg, hogy ez így van-e. Mózes 5. könyve, és a 31. rész. Remélem, hogy mindenki hozta a Bibliáját. Ha pedig nem, akkor meg lehet osztani a mellettünk végülre. 31 és a 9. verset fogjuk olvasni. A Biblia azt írja, és megírá Mózes e törvényt, és adá azt a papoknak, a Lévi fiainak, akik hordozzák az Úr szövetségének ládáját, az Izrael minden vényének. Tehát a vers szerint Mózes megírá a törvényt. 10 parancsolat, Isten saját kezűvel írta. Mózes 3. könyve, második könyve, 31, és a 18. verset fogjuk olvasni. Amikor Mózes a hegy tetején volt, és Istennel beszélt, mikor pedig elvégezte vele való beszédet a Sínai hegyen, átadá Mózesnek a bizonyságkép tárgyát. Az Isten ujjával írt kőtáblákat. Szerintetek mi a jelentősége annak, hogy a 10 parancsolat kőtáblákra volt írva? Hogy megmaradjon. Hiszen valami, ami kőbe van vésve, az általában örökkévaló. A következő. A szertartási törvények azok könyvben voltak írva.
Mózes második könyve 24. A 4. és a 7. verset fogjuk olvasni. Mózes pedig felírá az Úrnak minden beszédét, és fel kell reggel, és oltárt épít a hegy alatt, és 12 oszlopot az Izrael 12 nemzetsége szerint. 7. vers. Azután vevő a szövetség miért? Szövetség könyvét, és elolvasál még hallatára. Azok pedig mondának, mindent megteszünk, amit az Úr parancsol, és engedelmeskedünk. Tehát ez nyilvánvaló, hogy a 10 parancsolat, a szertartási törvények, azok könyvben voltak írva. Mi a helyzet a 10 parancsolattal? Azok kőtáblában voltak írva, ahogy ezt láttuk az előző ige szakaszból. De ha valaki akar jegyzetelni, akkor az Mózes 5. könyvében megtalálja. A következő pont az az, hogy a leviták a szövetség ládája oldalába tették a szertartási törvényeket. Ez megtalálható Mózes 5, ezt gyors olvassuk el. És az a lényege ennek a bibliaórának, hogyha látunk akármilyenféle különbséget két törvény között, akkor mondhatjuk bizonyosan, hogy a Bibliában nem csak egy törvényről van szó, ahogy azt sokan mondják. 31, Mózes 5. könyve 31-26, az azt mondja, vegyétek egy törvénykönyvet, és tegyétek ezt az Úrnak, a ti isteneteknek szövetség ládája, miért? Oldalához, tehát nem termelről, hanem az oldalához, és legyen ott, hogy ellene bizonságú. A 10 parancsolat ezzel szemben a szövetség ládája közepébe volt helyezve. Ez Mózes 5, ez nincs messze, úgyhogy olvassuk el ezt is. A Biblia azt mondja, akkor megfordulék és alájövik a helyről, és betevény a táblákat, Mózes beszél, a ládába, amelyet csináltam vala, hogy ott legyenek, amiképpen az Úr parancsolta vala nékem. Tehát a 10 parancsolat az nem a láda oldalába volt téve, hanem a láda közepébe, a ládába bele, hiszen ez volt a szövetség. A szertartási törvények, azok szertartásokkal, rituálékkal és fesztiválokkal foglalkoztak. Ezt Mózes majdnem minden könyvében meg lehet találni, de főleg a Mózes 3. és az 5. könyvében találhatjuk. Ezek olyanok voltak, hogy mi a büntetés annak, hogyha áthágjuk a szombatot, hogyha milyen fajta áldozati állatot kell a szentélybe hozni, hogyha valaki bűnt követel, és ilyen dolgok. Ezzel szemben a 10 parancsolat az erkölcsi alapelveket szabja meg, hiszen az első parancsolat az mi? Csak Isten szolgáljuk, ne szolgáljuk bálványokat. Ez alapvető dolog. A következő parancsolat, ne készítsünk faragott képet, ne készítsünk bálványokat. A 3. parancsolat, ne vegyük az Istennek a nevét fel, hiába ami szántra. 5. tartsuk meg a szombatnapot. Vagy 4. tartsuk meg a szombatnapot, és így tovább, hogy tiszteljük, ami feladatunk, ne öljünk, ne lopjunk. Ezek mind erkölcsi dolgok. Ez az univerzum, ezek a törvények uralják az univerzumot. Következő. Megígérem, nem leszek hosszú. Az áthágása a szertartási törvényeknek nem volt bűn, vagyis most már nem bűn, hiszen eltöröltettek. Nézzük meg, hogy mit ír el a Biblia a Kolosi 2, az Új Testamentumban. És jegyezzük meg, hogy ezek azok a versek, amiket a 10 parancsolat ellen szoktak használni a mi testvéreink. Kolosi 2, 14-15.
A Biblia azt írja, azáltal, hogy eltörölte a parancsolatokban ellenünk szóló mit? Mi volt kézírással írva, emberi kézírással írva? Mi volt kézzel beírva egy könyvbe? A szertartási törvények. Ellenünk szóló kézírás. Mi volt ellenünk szólva? Ezt olvastuk az előbb. A szertartási törvények. Amely ellenünkre volt nekünk, és ezt eltette az útból, oda szegeztünk azt a keresztfára. Szóval a vers szerint melyik törvény szegezte Jézust a keresztfára? A szertartási vagy a parancsolat? A szertartási. Remélem, hogy ez tiszta mindenkinek. Ezt olvastuk reggel is, ezt az igazszakaszt. 1. János 3.4 azt írja, hogy a bűn az a törvény áthágása. És nyilván bűn van, ezért törvénynek is kell lennie. Hiszen, hogyha nincs törvény, akkor nincs bűn sem. Ezt olvastuk az előbb, hogy a szertartási törvények eltöröltettek, azonban a 10 parancsolat az örökkévaló. Lapozunk a Zsoltárokhoz, 111. Zsoltár. És a 7.-8. verset olvassuk. Kezeinek cselekedetei. Mik voltak a Isten kezeinek a cselekedetei? A 10 parancsolat, amit ő saját kezének írt. Csak a hűség és igazság, minden ő végzése milyen? Tökéletes. Megingathatatlanok miként? Örökké. És mindig hívségből és egyenességből származnak. Tehát a Biblia nyíltan beszél egy törvényről, ami nem örökkévaló, és nyíltan beszél egy törvényről, ami igen, örökkévaló. Pál azt mondja, hogy a keresztény, aki megtartja a szertartási törvényeket, az igát vers fel. Ezt olvasok el a Galáciai levélbe. 5. vers, 5. fejezet. És az első versét fogjuk olvasni. Pál azt mondja, annak okáért a szabadságban, melyre minket Krisztus megszabadított, álljatok meg, és ne kötelezzétek meg ismét magatokat szolgaságnak mélyére igázával. Tehát az egyik törvény az iga. Ezzel szemben a 10 parancsolat, Jakab apostol, eléggé tiszták a különbségek, amikkel most átmegyünk. Szerintem nagyon. Jakab apostol 1.25. De aki belenéz, amiben a szabadság tökéletes törvényébe, és megmarad amellett, az nem feledékeny hallgató, sőt cselekedet követője lévén, az boldog lesz az ő cselekedetében. És 2.12, ugyanebben a levélben, úgy szóljatok, és úgy cselekedjetek, mint akiket a szabadság törvénynek fog megítélni. És mi a szabadság törvénye? Hogyha felvegyünk egy verset, mert aki ezt mondta, ne paráználkodj, ezt is mondotta, ne ők. Ez a 2 parancsolat, miben van benne? A 10 parancsolatban. Úgyhogy a 10 parancsolat az a szabadság törvénye, ezzel szemben a szertartási törvények pedig igák. Az apostolok nem adtak semmiféle utasítást, hogy megtartsuk ezt a törvényt. Apostolok cselekedetei 15-24. Voltak egy pár zsidó keresztények a korai egyházban, akik a nem zsidókat akarták arra, hogy betartsák ők is a mózesi törvényeket, hogy ők is körülmetélkedjenek, és az apostolok cselekedetei azt írja,
hogy mivel hogy meghallottuk, hogy némelyek, mi közülünk imenvén megháborítottak titeket beszédeikkel, feldúlva a ti lelketeket, azt mondván, hogy körülmetélkedjetek, és a törvényt megtartsátok, kiknek mi parancsot nem adtunk. Minek a része volt a körülmetélkedés? A 10 parancsolat, vagy a szertartási törvény? A szertartási. Tehát Pál semmiféle utasítást nem adott a keresztényeknek, hogy a szertartási törvényeket a körülmetélkedéssel együtt megtartsák. Jakab 2:10. Tehát a szertartási törvényeket nem kell megtartani. Jakab 2:10 azt mondja, mert ha valaki az egész törvényt megtartja is, de véd hány ellen? Egy ellen, az egésznek megrontásában ilyen? Kolossinál olvashatunk, és Mózes 5. könyvénél, hogy a szertartási törvények ellenünk szóltak. Szerintem ezt nagyon sokan tudjuk fejből ezt a verset, ahol Pál azt mondja, hogy a parancsolatok és a törvény az jó, szent és igaz. Valami szent, valami, ami jó, és valami, ami igaz, hogyan lehet ellenünk? Úgyhogy nyilván két különböző törvényről beszél a Biblia. Kolos 2:16, ezt olvassuk el. A Biblia azt írja, senki azért titeket meg nem ítéljen. Evésért vagy ivásért, ha vagy ünnep, vagy újból, vagy szombat dolgával. Melyik törvénynek volt a része az evés és az ivás? A szertartási törvénynek. És tartalmazott-e a szertartási törvény szombatot? Így van. Voltak havonta szombatok, és különbözőféle szombatok voltak. Szombat az nem csak a 7. napi napot jelenti. És amikor a Biblia együtt említi a szombatot az evéssel és az ivással, akkor nyíltán a szertartási törvényekről beszél. Ahogy ezt olvastuk Jakabnál, a 10 parancsolatot meg kell tartani, és ez meg is fog ítélni minket, hiszen ezáltal leszünk megítélve. Amikor Jézus visszajön. Krisztus eltörölte, olvassuk el ezt is. A Biblia azt írja, az ellenségeskedést az ő testében a parancsolatoknak tételekben való törvényét eltörölvén, hogy abba kettőt egy új emberré teremtse, ő magában békességet szerezni. Tehát a Biblia tisztán beszél arról, hogy Jézus egy törvényt eltörölt. De melyiket? 10 parancsolatot, vagy nem? Hogyha Jakab azt mondja, hogy ha az utolsó időkben a 10 parancsolat által leszünk megítélve, akkor hogy lehet eltörölve? Sehogy. Úgyhogy ez nyilván a szertartási törvényekre kell utalni. Ezt kétszer írtam. A római levél 3:31. Azt hittem, hogy a sziba volt, nekünk nem. 3:31. Tehát az egyik törvény az eltöröltetett Krisztusba, de Pál azt is mondja, hogy a törvényt tehát hiába valóvá tesszük így által, távol legyen, sőt inkább a törvényt mit csinálunk? Megerősítünk. Hogyan beszélhet egy ember egy dologról kétféleképpen? Hogy meg is erősítjük, de el is töröltetünk. Nyilván két különböző dologról beszél. És az utolsó pont, azt a zsidókhoz írt levélben találjuk meg,
7:16. A Biblia azt írja, aki nem testi parancsolatoknak törvénye szerint, hanem egészhetetlen életnek ereje szerint lett. Milyen fajta parancsolatokkal? Aki nem milyen? Aki nem testi parancsolatokkal. A testi jó vagy rossz? Rossz. A 10 parancsolat azzal szemben, a Római Levél 7:14 azt írja, mert tudjuk, hogy a törvény milyen, de én testi vagyok, a bűn alá rekesztve. Szóval egy törvény az lelki, de a másik az testi. Nyilván nem lehet ugyanaz a dolog. Hogyha visszamegyünk az elejére, itt azt olvashatjuk, hogy az volt az egyik vád, hogy semmibe véve a gyülekezeti levelek világos tanítását, amely a mai időknek szól, nem vagytok a törvény alatt, hanem a kegyelem alatt. Mit jelent az amit Pál írt, hogy nem vagytok a törvény alatt, hanem a kegyelem alatt vagytok? Hányan hallottak már, nem tudom magyarosan, hogy kell ejteni, de ő az egyik úttörő volt az adventista egyházban, és úgy hívták, hogy E.G. Wagner. Van róla egy képen. És ez az úriember ezt nyilatkozta ebben a témán. Kik nem tartoznak a törvény alá? De a törvény nem halott. Annyira él, mint valaha. Az úriember mentes egyszerűen azért, mert az úriember annyira köteles a törvény betartására, mint az óember volt. A különbség köztük az, hogy az úriember teszi, amit, míg az óember nem, hiszen nem is lenne képes. Az óember nem tartozik az Isten törvénye alá, hiszen ellentétben áll a Szentlélekkel. Hiszen a Szentlélek, hogyha folytassuk tovább, az úriember Krisztus által él, aki meghalt, hogy a törvény igazsága beteljesedjék bennünk, akik nem a test szerint járnak, hanem a lélek szerint. Ha azonban a lélektől vezéreltettek, nem vagytok a törvény alatt. De a vers utolsó része azt mondja, hogy a törvény igazsága beteljesül kikbe, akik a lélek után járnak. Tehát a törvénynek az igazsága beteljesedik azokban, akik a lélek után járnak. Ezért világosan tanít minket a Biblia, hogy az egyetlenek, akik nincsenek a törvény alatt, azok, akikben a törvény igazsága beteljesül. A gonoszok, bűnösök az egyetlenek, akik a törvény alatt vannak, akik megszabadítottak a törvény alól, azok, akik megtartják azt lélekben és igazságban. Ezt írta ő egy cikkben az adventista, azt hiszem, hogy valamelyik folyólapunkban azokban az időkben. És hogyha belegondolunk, törvény alá. Mit jelent az, hogy a törvény alatt lenni? Mi az átka a törvénynek? Hogyha én áthágom a törvényt, akkor mi történne vele? Mi kéne, hogy történjen vele? Meg kéne halljak, hiszen a bűn zsordja a halált. Így találjuk magunkat Krisztus nélkül. És hogy lehetünk nem a törvény alatt? Hogyha betartjuk azt. Ez az egyetlen út, ami elmagyarázza, hogy igen, mi nem vagyunk a törvény alatt, hiszen mi harmóniában járunk vele, és amikor a Biblia azt írja, hogy a törvény eltöröltetett, akkor azt nem mindig a 10 parancsolatról beszél, hanem azért kell tanuljuk a Bibliát, hogy meg tudjuk állapítani, hogy most ebben a versben melyikről szól a Biblia. Amen.